A Semmelweis Bolonyai Podcast első epizódjában a glutation zónába lépünk. Ez az adás egy digitális összefoglaló és értelmezés egy olyan beszélgetésből, amely világszerte milliók figyelmét keltette fel. Az alapját Ultimate Human Podcast egyik epizódja adja, amelyet Gary Brecka készített dr. Nayan Patel részvételével. A beszélgetés címe Unlocking Glutathione, Your Body's Super Antioxidant, ami magyarul így hangzik: a glutation felszabadítása, a tested szuperantioxidása. De ki is dr. Nayan Patel? Dr. Patel gyógyszerész, kutató és klinikai szakember, aki több mint 2 évtizede foglalkozik a glutation szerepével az emberi szervezetben. Ő volt az elsők egyike, aki nyíltan kimondta, a glutation nem csupán egy újabb antioxidáns, hanem a sejtszintű egészség egyik kulcs molekulája. Munkássága során számtalan orvossal, klinikával és egészségügyi szakemberrel dolgozott együtt, és nevéhez fűződik a glutation felszívódásának és biohasznosulásának újragondolása is. Ő a szerzője a The Glutathione Revolution című könyvnek, amelyben közérthetően, mégis tudományos alapossággal mutatja be, miért tekinthető a glutation a szervezet valódi mesterantioxidánsának, és miért nem mindegy, hogyan jut be a testünkbe. Ez az epizód nem másol, nem fordít szó szerint, hanem értelmez, összeköt és kontextusba helyez. A célunk nem az, hogy dogmákat kövessünk, hanem hogy kérdezzünk, ahogy Semmelweis is tette. Ez itt a Semmelweis Bolonyai, és ez a glutation zóna, ahol a jövő orvoslása már ma elkezdődik. Ha értékes volt számodra ez a videó, iratkozz fel, oszd meg és mentsd el! Ha érdekel a glutation és szeretnél eligazodni az aminosavak világában, keresd Szépvölgyi Richardot, a modern felszívódású glutation elhivatott képviselőjét. Az e-mail címet és a WhatsApp elérhetőséget megtalálod a videó leírásában. Találkozunk a következő videóban.